Üdv mindenkinek, sziasztok! Itt vagyunk újra ezen a héten is, egy autót láthattok mögöttünk, viszont ezt az egy autót nagyon régóta mindannyian nagyon várjuk, és szerintem ti is. Tudva lévő, hogy nekem az egyik kedvencem, ezt egyébként az 1000. garázsban is elárultuk, többek között ugye ez egy RS6, abból is egy plusz performance, és minden egyéb P betű, amiket nem mondok ki, még rajta van ezen a kocsin, már is kezdünk. Hedo. Az út, ami összeköt. Modell és hobbi, a modellautóbázis. ProGame Goldex Kft. Professzionális élelmiszeripari megoldások. János, hozzád fordulok, így a bevezető után. Én imádom ezt a kocsit, kicsit mutasd be annak, aki esetleg nem látta a garázstesztünket, vagy nem tudna, hogy pontosan mit Egyrészt kijavítalak, mint akkor is, mert performance, és plusz ugye ez egy RS6 performance, a plusz az meg egy ilyen csomag, amit lehet hozzá vásárolni, ami ilyen futómű, meg összkerékkormányzás, meg ilyesmi. Tehát, hogy, de egyébként ugye ez úgy lehetne összefoglalni minden, ami RS6-ban megrendelhető, az kb. Itt található, hogy emiatt a árcélulaját szerintem nem igazában szabad nézegetni, mert egy nagyon messziről látható összeg. Ugye az attól performance, hogy ugye az már 630 lovas, ugye összkerékhajtás, ugye a összkerékkormányzás, ezen a nagyobb kerék van, azt hiszem az most 22-es rajta. Meg egy kerámiafékes. És abból egy akkora féknyereg, amit önmagában nem bírnék megemelni. Úgyhogy ezt a pizzázóba is családinak szolgálnák fel, olyan átmérőjű a tárcsa van. Hát tényleg, tehát minden benne egyébként van. Tényleg, már az ilyen 40 centi körüliek az a családi méret. 45-ös, ez majdnem akkora. De egyébként, ha megnézzétek a nyerekbe és a munkahengernek, hogy látszik egy kicsit az is durva. Tehát, hogy van benne anyag. Hát figyelj, nagyon régóta, ugye, mivel M5-ből már mentünk a Jóistennel is, ugye most már legfrissebbel is. Ebből szerintem meg ez az utolsó RS6, ami nem szintén plug-in hibrid vagy valami lesz. Ezért nagyon. És végre egy jó gumival, akkor még ezt hozzátenném. Tényleg azt is el kell mondanunk, minden műsorban megígértük. Mi van rajta? Mert én... Hankook. Ventus van rajta, igen. De úgy gondoltam, hogy ez szinte új. Aha. Tehát, hogy majd kiderül, hogy ez mennyire jól teljesít, de hogy eddig már volt nálunk jó RS6, csak nagyon kopott gumival. És onnantól, ha ortolós, akkor... Amennyivel könnyebb, valószínűleg annyival azért gyengébb is, Csabi. Nyilván mindenki azt várja, hogy mit tud majd az M5 Touring ellen, amivel ugye mentünk. Te mire számítasz? Köztük vagyok én is egyébként, tehát hogy abszolút. Ugyanebbe a grúba tartozol. Igen. Ugye itt a súlyelőny, hogy melyik tudja lovagolni, tehát ugye, hogy ez nem egy plug-in hibrid, meg semmilyen hibrid, hanem ez egy hagyományos V8-as belső égésű. Azért itt súlyban szerintem egy ilyen, most nem néztem a pontos adatot, de azért egy 300-400 kilónyi előny van szerintem, ami azért egy ilyen technikás pályán azért brutális. Így, hogy már a performance plusz, meg minden egyéb P betű, ahogy említetted, tehát hogy összkerék kormányzás is van, hátsós per is van, tehát ugye a legújabb RS Audik már nagyon jól szoktak fordulni, az egy ideje. Már ugye azt hiszem annó az S7 volt az első, ami meglepett minket. Igen. Amiről egy idő után tudtuk eldönteni, hogy dízel vagy benzines, de nem az volt a lényege, hanem hogy az már nagyon szépen fordult, nem ilyen buta ortolósan. Szóval, hogyha ez még jól is fordul, akkor szerintem abszolút lehet egy meglepő eredmény, mert itt a teljesítménykülönbség nem fog kijönni, viszont a súlykülönbség jó esélyek kijönni. Hát igazából meg ugye nem feltétlen meglepő, mert az új M5 az már egy későbbi, tehát ezt igazából az előző M5-höz is lehet, igen. Mert az a korosztály. Ami egyébként gyorsabb volt, mint az új. Igen. Az új M5 Competition-höz kéne, ha abból létezett volna kombi. Hát effektíve a régi CS-hez lehetett volna. Igen. Hát nem, az extrém. Igen. Akkor a Competition-höz. Competition, csak ugye az meg nem kombi volt, tehát hogy... De valami olyasmi, igen. Tehát ugye az is 625 ló volt, stb. Hát akkor magyarul azt jelenti, hogy az új M5 Touringot meg kéne venni. Hát azt szerintem... Hát az lenne a target, igen. Játszátok le, és miközben játszatok, amikor az megvan, akkor még gyorsan kiutalunk arra, majd amikor eldöntötte a Csabi. Kicsorbult, igen, tehát a Csabi, hogy majd akkor Soma jön egy kis bemutatóval, de először döntsd, hogy ki fog elemenni vele. Mehet vele Jani.
ez egy ipari remek mű ez az autó. Ez nem egy családi sportkombi, ez egy autóipari válasz arra a kérdésre, hogy lehet valami egyszerre hasznos és szuper sportkocsi. És az a helyzet, hogy erre rövid válasz az, hogy igen. Ugyanis itt van egy kombi a maga 1600 akárhány literes csomagtartójával, hogyha lehajtod az üléseket, 630 lóerős, 4 literes biturbo V8 motorral, amihez még hozzácsaptak egy mild hibrid hajtásrendszert, hogy azokban a tartományokban, ahol esetleg a biturbo a maga űrtechnológiájával nem tudná kisegíteni a motort, ott még azért így kap egy elektromos teljesítményt biztos, ami biztos alapon, meg ami egy ilyen autónál szintén fontos, akár csökkenti a fogyasztást 0,2-0,4 literrel. Indokolatlan. De a lényeg, hogy tudja. Ami nagyon durva ebbe az autóba, hogy a 630 lóerő mellé társul egy 850 Nm-es forgatónyomaték, amit mindenki most üljön le, aki áll, mert 2300-as fordulatról tudja ezt a nyomatékot, és hát ez félelmetesen mozgatja ezt a nagy és batár kasznit. Ehhez hozzájön egy tökéletesen hangolt quattro összkerék meghajtás. Mivel ez egy Performance Plus kivitel, ezért megvannak benne ezek a nagyon csecse, még csak le sincs lakkozva, tehát ez ilyen dry-karbonos bevonat, kék szállal átszőve, hogy passzoljon ez a Performance Plus kivitelhez. Az M5 Competition ugye az előzőből, az 45.3. Az nagyon fájdalmas idő, az szinte őrület. Mondjuk a szomorú ugye, hogy az M3 Touring is 45.4. Igen. Azt emlékszem, hogy az majdnem a legjobb BMW időt tudta. Igen. Audiból nézzük meg, hogy mi a legjobb utcaink. TTRS. A TTRS, igen, és szerintem azelőtt nincs is más. Mert az nem utcai, igen, ez a TTRS van. Ugye az egy széttuningolt, az volt a zöld Shrek. Ja, jó, hát az nem utcai. Igen. Egyébként szerintem az R8 V10 volt utcaiból a legjobb, nem? Igen, és az a másodikra 45.800. Azért az mondjuk egy komoly idő. És egyből mögötte van egy másik TTRS. Igen, de szerintem egyébként ezt meg, ha azt gondoljuk, hogy ezzel kéne összemérni, akkor a 45.800 és a 300 közötti fél másodperc azért az nem kevés, tehát akkor azért ezt az R8 VT Spydert el kéne kapnia. Hát talán, de azért nem esküdnék meg rá. Meglátjuk, nem tudom így előre eldönteni. Sok múlik, hogy ez a hankógumi, hogy teljesít. Igen. Igazán, azért itt ez a szinten már ez annyira nagyon éles, hogy... Milyen a hőfokunk például, azt is megnézhetnéd kint a napon, mert arra is kíváncsi vagyok, mert az is nagyon befolyásol. Az enyém az biztos nagyon sok. 33. Ajajajajaj! Várjál, elmentem. – 37 fok körül van. Akkor jó, mert akkor nem ment annyira életveszélyesen fel, az még egy nagyon... Az még jó. Én azon se csodálkoznék, hogy a mai forgatási napon azért is születnek jó idők, mert szerintem jó a pálya. Egyébként és nem túl forró. Igen, nem 60 fokos még. Igen. És a levegő se annyira nagyon meleg. Tehát... Igen, még a turbos motoroknak sem vészesen rossz, igen. Mert igen, például amerikai autóval, meg sok mindennel nagyon jó eredmények volt. Hát azért a múlt heti Cayman is olyan, hogy nekem kellemetlen. Hát azért morcin néz ki. Kegyetlen. Én nem tudok nem szerelemmel nézni rá sajnos, mert annyira tetszik. Nem csodálom. Szerintem emlékszik Jani, hogy azt ígért, hogy vigyázz a gumiára, ugye? Hát most emlékszik csak rá igazán. 68, azért az is egy jó rajtnak számít. Igen. Egyébként vetekszik az M5-tel, már jól emlékszem, az ment ilyen 68-69 környékét. Körülbelül egyforma. Hát én arra számítom, hogy a kanyargós részen fog eldőlni. Szerintem egyenesbe hasonló lesz, igen. Majd azt meg a tempót meg tudjuk nézni, mert emlékszünk, hogy az volt a 140. Igen, 138-139, igen. Tehát a mai napon azzal értétek el egyedül ezt a 140-es határt, igen.
115 az gyorsabb, mint ami a BMW volt. Azt hiszem 2 km/h, szerintem a 113 volt. Olyan agilisabbnak tűnik a mozgás. Nekem meg darabosnak. Tényleg? Aha. Mondjuk ez bátor volt, hogy kigyorsított, de amíg ide jött velünk szembe, az meg egy 3-szor kellett bele javítania. Jani egyébként szereti ezt az autót, tetszik neki. Nagyon, hát mondjuk én meg tudom érteni. Ugye? Tegyük hozzá. Nagyon vicces, hogy így brüszköl. Igen. És még innen most kigyorsítva, hogy 120-szal ment, tehát... Igen. Első kör 46,765, összidő 1 perc 28,826-os. 46,7, tehát hogy azért az nagyon más, mint amire számítottunk. Na nézzük meg először az Audi között. Már ott is óriás baj van. Mert RS5-ök, RSQ8, 2 tizeddel gyorsabb, R8-ak, minden, tehát hogy egy másodperccel jobbat vártam. Nézzük meg az abszolútban, hogy ott meg az M5-höz képest azért lassabb, ugye? Elvileg, ha jól emlékszem, hol voltunk, várjál? Nem vagyok benne biztos. Mert azt már megverted az AC Schnitzer. Ezt megverted, ezt tudom, tehát már ennél előbbre kell keresnünk. M2 Comp. G-Powert is megverted vele. Touring. M5 Touring 46.1, igen. Ez meg 46.765. Én egy másodperccel jobbat vártam, de még 6 tizeddel az új M5 is jobb nála. Picit darabosnak láttam a kört, de nagyon kíváncsi vagyok, hogy mit mondasz. Igen, még szerintem nem nagyon tapadt. Szerintem még most az igazi. De érdekes, mert élményre meg sokkal jobb, mint az új M5. Tényleg? Aha, tehát sokkal kezelhető. Minden, csak egyszerűen csúszkáltam le az évekről. A hátuljával vagy az elejével? Mert egyébként itt tőlünk mind a kétszer úgy tudták kigyorsítani, hogy így beleült szépen. Igen, a hátulját tudod mozgatni, igazából nem tudtam befordítani egy csomó helyen úgy, ahogy szerettem volna, még a kanyar tempó nem volt végig az, amit én gondoltam volna. Azért izgalmas, amit mond, mert ugye azt beszélgettük, hogy pont kanyarba kéne nyernie, és pont az egyenesekben voltál gyorsabb, mert jobb volt a rajttempód, mint a BMW, meg jobb volt az átmenetie is, mint a BMW-nek. Simán gázzal gyorsítottál a rajtnál, vagy hogy? Igen, de azt szerintem az M5 is jó. Igen, tehát hogy szerintem az nem volt annyira rossz. Azt éreztem, hogy ez a gumi nem tart annyira jól így. Ezért mondta, ez nagyon kritikus. Az a baj, hogy még pont néztem, hogy még Audin belül is RS5-ből megveri 2, RS3-ból megveri, RSQ8 megveri, R8 V10 megveri, TTRS. Kapcsoltál mindent? Ki? A jóisten is ki volt kapcsolva. Azért mondom, játékos, meg nagyon jól irányítható. Kétségtelen módon, hogy RS6-ból nem verte meg semmi, de az RS6-okon mindig volt a gumi, vagy nem volt jó, elég jó. Tehát jó, hát ahhoz képest 5 tizeddel jobb, mint az eddigi RS6. Mint az eddigi legjobb RS6-unk. Az nem rossz. Igen. Azért próbálj meg ebből valamit még faragni. No, szerintem tapadás, mint olyan, főleg, hogy most mentünk olyannal, ami jóval... Igen, ami jó tapadt, igen. Kényeztesse autóját profi módon. A patyolatauto.hu webáruházban elérhetők csúcsminőségű vízlepergető bevonatok, rozsdaoldók, felnitisztítók házhoz szállítással. patyolatauto.hu. Látogatószámlálás, látogató analitika, 98% feletti pontosság nagyvállalati referenciákkal az Xperiontól. Mondom, nekem és talán egy kicsit most a végére már javult a dolog. Úgy azt éreztem, hogy bárhova beteszem, tehát hogy nem tudok már több tempót belevinni a kanyarba, csak csúszok le. Miközben mindenhova oda tudok menni. Tehát, akkor lehet, hogy én a pontatlanságot, azt a csúszkálást láttam. Én azt éreztem például, amikor jöttél itt a kettővel szembe is velünk, hogy mintha 2-3-szor fordulnál be egy kanyarba. Igen, mert hát hogy kicsit megtolja az elejét, kicsit javítgatom. Tehát nem tudott annyira szép lenni, hogy egy mozdulatokkal. Nem. Ez ilyen valahogy beerőlteted oda, ahova szeretnéd, mert próbálnál azt a kanyartempót menni, amit logikusnak gondolsz, de azt nem tudja most ezzel a gumival. És akkor utána meg a gázzal meg már ki tudsz fordulni gyönyörűen. De ott is ugye az a baj szerintem, hogy jóval nagyobb gázzal kéne kifordulni. Pedig egyébként az átmeneti tempód, az meg 118 volt, az meg ugye a mai legerősebb, tehát hogy azért gyorsan értél oda.
remélem, hogy csak az, hogy majd ha bemelegszik ez a gumi, csak később melegszik be valószínűleg, akkor jobban működik. Meg ugye, hogy mondjam, az még nagyon nagy baj, hogy most mentünk két kicsi autóval, ami mind a kettőn extrém tapadás volt. Ja. És akkor most menjél egy legalább 5-600 kilóval nehezebb autóval, úgyhogy... Jó, egyébként meg az M5-tel meg nagyon lassú autók után mentetek, tehát hogy ez nem lehet kifogás, vagy hogy mondjam. Tehát... Nem, csak hogy akkor előtte nem mentem ennyire jól tapadó. Tehát, igen. Tehát most olyan kanyartempókat mentünk. Alig volt jobb, mint az előzők jó tapadva. Igen, tehát hogy... 66. Akarat az van benne. Igen, de kettővel lassabb, tehát egy puhán rajta volt, mert 66, neked 68 volt, és szerintem a BMW meg 69. Hát ott is ugye azért az... Jó, az más volt. 1000 Nm. Igen, az előre elindul. És abban ugye az elektromos beletol a nulladik pillanatban. Igen. Az érződik, hogy ez jóval gyengébb, mint az új M5. Igen? Aha. Hát de az új M5 értelmetlenül erős. Tehát hogy szerintem ez a teljesítmény, amit és mondjuk emlékeidben egy előző, tehát a 625-ös M5-höz képest, az valami azt tudja. Szerintem ez az autó kb. Csak az a furcsa, hogy látod, ő is nem azt látom, hogy a kanyarba őrült a fennél. És utána ki tudsz fordulni, meg gyönyörűen húzza a fenekét. Oda is 14, igen, és ott is el kell vegye. Igen. Neked 18 volt, neki meg 14, tehát hogy nem érzem, hogy ebben olyan túl sok van még. Maga a tapadás nem annyira jó, valahogy vezetni jó. Szerintem. És tudod mi a baj? Hogy 2 tizeddel még a múlt heti Cayman is gyorsabb. Hát de azért mondom, az extrém módon tapadt ehhez képest. Tehát az a baj, meg megint látszik, hogy valószínűleg az a lóerő ide a legjobb. Nem, ez már megint csak. Ott lehetne több, mert az annyira tapadt, hogy azon még lehetne. De itt, mivel jóval nehezebb és kevesebb a tapadás. Próbált rövidíteni az úton is, igen. Hát, negatív meglepetés, de a szerelmet nem rontja el nálam, tehát ugyanúgy szerelmes vagyok. Nekem egy nagyobb élmény, mint egy új M5. 46,761. Ezredek. Idő 1:28,965. 2 körön már te nyertél 1,5 tizeddel, 1 körön pedig ő nyert, azt hiszem 3 ezreddel. 65 volt, 4 ezredet tudott faragni, és 1,5 tizeddel nyersz te 2 körön. Hát az átmenet ott nekem az bár. Igen. Jó, szerintem... De hogyha ennyire ezredeken mentetek, akkor ez most ennyit tud. Igen, ebbe a tapadásban ennyi van. És szerintem ez a gumi. Tehát a kocsi annyira jól működik, hogy nem tudom. Mondjuk az egy érdekes sztori, hogy azt mondod, hogy neked akkor is jobbnak tűnik ezt vezetni. Sokkal. Tehát én az M5-tel kínlottam, és ezzel meg... Egy messziről is jól látható 4 ezredet faragtál 1 körön. A 65-ből lett 61, viszont 1,5 tizeddel Jani nyer 2 körön, tehát hogy picit azt érezzük, hogy ebben most így ennyi van. Egy érdekes kérdés, hogy Jani azt mondja, hogy neki mégis ezt könnyebb volt vezetni, mint az M5-öt, mert azzal szenvedett, de nagyon kíváncsi vagyok, hogy te mit mondasz a körről. Nem, én ebben nem éreztem olyan jó magam, nekem ez nagyon darabos volt, meg kanyar közben össze-vissza váltogatott, itt is így hol beletorpan, hol elindul, mint az őrült, tehát hogy nekem ez sokkal kiszámíthatatlanabbul mozgott, mint az M5. A súlyelőny az egyértelműen érződik, tehát sokkal könnyedebb az egész, az egyértelmű. Féktávon is sokkal jobban megáll, tehát hogy alapvetően az tök jó, valahogy ez a teljesítmény leadás nem akar olyan nagyon jól harmonikusan összeállni, olyan nagyon agresszívan egyszer csak belerúg egyet, vagy legalábbis ahhoz akkor jobban ki kell ismerni. Úgyhogy nekem vezetni a másik az jobb volt, vagy ezt jobban ráéreztem. Érdekes módon hosszant irányba ez nagyon sokat billent, tehát amikor egy erősen ráfékezed, nagyon lesüllyed az eleje. Úgy akkor jól el lehet fordítani, de akkor meg becsúszik a hátulja. Tehát, hogy nagyon, nagyon más az egész futóműve, mint az M5-nek. Az tök jó, hogy nem olyan nehéz, az egyértelmű. Nem lehet a gumiban a probléma? Mert Jani azt is említette, hogy nem tudjuk, vártuk, hogy hát ha neked jobban megmelegszik, látszik, hogy ez nem segített rajta? Nem, semmit, nem. Sőt, én már nem is melegítettem, mert már szerintem ez túl van a csúcson, úgyhogy lehet, hogy ez
most már rosszabb, mint volt a tapadásilag, úgyhogy ez ennyi. Kinéztem a 4 körötökből, a legjobb sebesség az neked a második körben volt, az már majdnem 136 km/h, de az még mindig a 140-hez képest egy picike lemaradás. Azért kanyarokba lehet, hogy jobb, de egyenesbe lassabb egy picivel, vagy a ráfordulás is olyan határeset, igen. Nem tudom, én egy picit jobbat vártam, az az igazság. Vissza kell hozni ezt másik gumival, János? Igen. Szólni kell a Porsche Hungáriának. Hát ezt már könyöröljük ki. Igen. Akkor egy másikat, innen könyöröljünk, hogy valami Pilot Sport 4S, vagy már 5S, vagy valami. Tegyünk rá még másik gumit. Nem, ennél az időnél ez sokkal jobb kocsi. Én is ezt gondolom, megmondom, engem ez nem tud megváltoztatni. Tehát én is jobbat vártam, de ugyanúgy bármikor beleülök, tehát hogy ugyanúgy szerelem. Minden esetre köszönöm, urak, nektek is, hogy itt voltatok, jövő héten pedig találkozzunk, addig is Facebook, Insta, YouTube, jövő héten pedig vasárnap Lap Timing, üdv mindenkinek, sziasztok! A következő műsorban hozunk nektek egy olyan autót, ami nagyon emocionális mindegyikünk számára, hiszen az Opel Astra Kupa egyik megmaradt járműve és vagy újjáépült járműve, ami most már jó pár éve a Rallycrossban versenyez, de ugye ez Cserkuti öcsi és Tancsó Pali hagyatéka, nekünk pedig a múltunkat jelenti, és János elhozza azt a Mazda CX-60-at, amiből már ugyan plug-in volt itt nálunk, de most megnézzük, hogy mit tud az a dízel motor, amivel akár lehet 4,8 litert is fogyasztani, és ez nem vicc, mert nekünk ezt sikerült is produkálni. Lap Timing. Modell és hobbi, a modellautóbázis. Hedo. Az út, ami összeköt. Ha különleges autós programokat keresel a Phoenix Motorsport kínálatában, biztos találsz megfelelőt. Hozhatod a családodat, barátaidat, vagy akár munkatársaiddal együtt is jöhetsz. Csapatépítő autós tájékozódási és élménytúrák, vezetéstechnikai képzések, résztaxi, egyedi igényekre szabott programokkal várunk szeretettel. Jelentkezés info@phoenixmotorsport.hu. Ha még nem tetted meg, most azonnal iratkozz fel a csatornánkra. Nyomd meg hozzá a kis csengőt, és így nem maradsz le a Lap Timing adásokról sem.